megnyomod itt, akkor nem látod a papírt. Ja, látod? Igen. Van még egy csomó feladat, siess kérlek. És volt egy román magyar hoki meccs, akkor megállapították a játékosok, hogy majdnem mind székelyek. Mind a két csapatból. És mi a helyzet veled? Kapcsoljuk a kettes stúdióba, van egy jó kebb. De biztos, hogy tudom majd csak Azok a harmadikosok, akik föl vannak, rövidnek a Júcia. Arra válaszolj. Mire jutottatok? Britkés Csabán. Körkapcsolás van. Na mondok még. Az izraeli rendőrség megbírságolt egy nőt, amiért az férjével házas életet élt egy autópálya belső sávjában. Az indoklás szerint rossz helyen álló autójukkal feltartották a forgalmat. Na most nézd meg, ösztönöznek a több gyerekre, aztán meg büntetik. Hát, dugjon nekik a kiniglinyúl, az dugjon. Nem tudom, de az olyan jó szó. A Mowgli testvére. Nagyon félve kérdezem meg, hogy a kiniglinyúlnak vajon milyen hangja van? Kicsit hasonlít a fókára, ugye? Nem. Azt mondja, musz-musz, menjúl. Vagy német. Kedves nézőink, és nézzük Hernád jutott, hogy... megvan. Megvan? Igen? És SPPZSZ. Olvasd össze! Azért, mert az első mondatban is volt egy információ, és ezt nem vettem rögtön. De miért írta ezt a Zoli, ezt a hülyeséget le? SPPZ? Az annak kellett. De mondjuk így, hogy megfejtetted, érzel valamit, hogy más ember lettél? Tehát a B-t kellett volna be. Hát hogy az is? Most nagyon kérlek, láss hozzá a magyar leckéz, aztán fogmosás és mehetsz alá. De most boldog vagyok. Akkor adjál még egy feladatot. De van itt egy olyan... Juci, most tényleg nem azért, hogy most megszégyenítsenek, ezt egy fél órával ezelőtt írtam fel. D. Megfejtés. Csak mondom. Parancsot? Vidd bíróságra az ügyet, vidd bíróságra! De most viccel, ennek mi értem, hogy SPBZ? Ugyan már, szlovák politikus. Ezen az alapon... Megcsináltam egy... Nekem tudod, mi jött ki? Z, S, P, P. Nekem semmi értem. Na jó, legyen párba, mondom, Boci Bálint új ruháján, fehér fekete. Mondja, Boci Bálintot. Boci Bálint új ruháján fehér, fekete és vörös foltok díszlene. Kettő kivételével, kérlek szépen ez zavar. Kettő kivételével mind fehér, kettő kivételével mind vörös, és kettő kivételével mind fekete. Hány folt található Boci Bálint új ruháján? Cipzáras ruhája van, és akkor le van. Az a gyönyörű, én azt kicsit hadd térjek ki arra, hogy az a gyönyörű, hogy egy egész nemzetet próbálunk ezekkel a szöveges feladatokkal, amelyeket gyűlöltem, mert már az elején megállt a Rózsinyén, és azt mondta, hogy egy kockába egy számjegy kerül, és fiam, ha rosszul írod a szöveges feladatot, akkor persze, hogy nem oldod meg. És utána nézzünk, amikor az ország 40% analfabét. Mi köze ennek a valósághoz? Ez logika. Minden 50. ember analfabéta nálunk, ami döbbenetes különben. Minden 50. ember analfabét. Hát nem tudom, nálunk mindenki. Nem. Meg kell magyaráznom a hihetetlen hülyeségemet. Na, mi az? Hát azért nekem papír